Sziasztok, Helena vagyok, és ez itt az én könyvtáram. A mai videóban egy általatok bizonyára jól ismert könyvmoly dilemmával foglalkozom, mégpedig azzal, hogy a nekünk nem tetsző könyveket félbehagyjuk, vagy végig szenvedjük. Biztos ismeritek a kétféle ember van típusú mémeket, ez is lehetne egy ilyen, valaki vagy így csinálja, vagy úgy csinálja, nincs átmenet, nincs közös keresztmetszet, és egyik sem jó vagy rossz, egyszerűen valakinek ez jön be, valakinek az jön be, ki így működik, ki úgy működik. A magam részéről én a végig szenvedős típus vagyok, akkor is végigolvasom, ha tudom az elején, hogy ez nekem nem fog tetszeni, legalábbis az első néhány oldalon ezt érzem, hogy nem fog tetszeni. Egész egyszerűen azért, mert azt gondolom, hogy nem tudok véleményt alkotni egy olyan könyvről, amit az elejétől a végéig ne olvastam volna el. Jártam már úgy könyvvel, hogy elkezdtem, nem tetszett, de azért mégis adtam neki egy esélyt, megpróbáltam, és végül az lett belőle, hogy egyáltalán nem érte meg. Állandóan szegény Karamazov testvéreket hozom fel erre példának, de ez a könyv sajnos tipikusan ilyen volt, hogy egyetlen percet sem érdemelt volna meg az életemből, amit rászántam. Tudom, hogy valakinek a kedvence, engem valamiért nem talált el. Viszont olyan helyzetbe is kerültem, amikor az elején nem igazán értettem, nem akart összeállni, nem ragadott magával a cselekmény, de a végére mégiscsak történt valami, ami megváltoztatta a véleményemet a könyvről, összeálltak a kirakós darabkái, vagy beállt egy olyan fordulat, ami miatt mégiscsak megtetszett. Ilyen volt, itt is van mellettem. Például a Föld mély titka, ez egy sorozat második része, és még nagyon-nagyon régen olvastam, mert több mint 15 éve ez tipikusan az a típusú könyv volt, ami az elején nem volt egyáltalán izgalmas, és a probléma az volt vele, hogy az előzményeket egyáltalán nem ismertem. Végül mégis a régi emlékeimet felidézve jó érzésekkel csuktam be ezt a könyvet, és szeretném elolvasni azóta is az összes többi darabját ennek a sorozatnak. De miért is van ez, hogy amennyire én tapasztaltam a környezetemben, kevesebben vannak azok, akik nyugodt szívvel félreteszik a nekik nem tetsző könyveket, vagy azokat, amelyek az első X oldal után nem keltették fel az érdeklődésüket. Nem olyan régen olvastam egy cikket ebben a témában, ahol azt fejtegették, hogy amikor nem tudunk a szereplőkhöz kapcsolódni, nem kelti fel a cselekmény az érdeklődésünket, akkor az agyunk egész egyszerűen feladatként kezdi kezelni a könyvet. Az embernek a lelki ismerete pedig általában olyan, hogy ha valamit elkezdett, azt szeretné befejezni. Most pedig úgy tűnik, hogy elkezdünk egy újabb dolgot, mivel bejelentkezett Hügge, a másik cicám a videóba. Sziasztok! Remélem megtartja ezt a jó szokását, hogy időnként őt is be kell jelentkeztetnem a videóba, na de vissza az eredeti témánkhoz. Tehát az agyunk feladatként kezdi el kezelni azt a könyvet, amelyik nem tetszik nekünk, és minden áron el akarjuk végezni a megkezdett feladatot. Ebben én látok rációt, hogy tényleg így van. Egy kicsit magamon is szoktam azt érezni, hogy ha már elkezdtem, akkor nem igaz, hogy nem fejezem be. A másik pedig, amit ebben a cikkben olvastam, az az, az indok, miszerint valami fajta befektetést látunk a könyvben, anyagit, időt tettünk bele, energiát tettünk bele, amit nem akarunk elpazarolni, és bízunk benne, hogy valamennyire meg fog térülni ez a befektetés. Ezzel abban a pontban tudok azonosulni, hogy igen, ha már megvettem, ha már költöttem rá, akkor igenis végigolvasom, akármennyire is nem tetszik, akármilyen véleményem is lesz róla. A másik hiba pedig, amit el szoktam követni, hogy ennek ellenére is megtartom a könyvet, akkor is, ha tudom, hogy soha az életben nem fogom még egyszer levenni a polcról, mert tudom, hogy nem tetszett. Vannak ezen kívül azok a könyvek is, amelyeket azért szoktam végigolvasni, mert valahogy azt érzem bennük, hogy biztos, hogy van ebben valami olyan potenciál, ami miatt sokan szeretik, illetve érzem a könyvben azt, hogy lehetne ez jó, de valamiért most vagy az én hangulatom,
nem megfelelő hozzá, vagy nem olyan életszakaszban olvasom, amikor nekem tetszene, ezért befejezem, írok róla egy valamiféle közepesnek tűnő véleményt, és elgondolkozom azon, hogy lehet, hogy egy másik életszakaszban esetleg újra leveszem a polcról, hát ha egy kicsit mást fog mondani. Egyetlen egy könyvet tudok megemlíteni, amit kiskamaszkorom óta nem sikerült végigolvasnom, ez pedig Fekete Istvántól a Tüskevár volt. Több ízben kezdtem neki a könyvnek, de mindig csak ilyen 25-30 oldalig jutottam, és mindig elvonta a figyelmemet valami másik könyv, ami... Jaj, elvonod a figyelmemet, cica. Pontosan úgy, ahogy a más könyvek vonták el a figyelmemet a Tüskevárról, így tényleg gyakorlatilag azt kell majdnem csak mondanom, hogy 20 évvel később még mindig ott tartok, hogy nem olvastam ezt a könyvet, viszont a mai napig nem adtam fel, és nem tettem le arról, hogy egyszer végig fogom rágni magam rajta. Na de tényleg érdemes-e lelkiismereti kérdést csinálni abból, hogy végigolvasunk-e egy nekünk nem tetsző könyvet, vagy sem? Én azt gondolom, hogy igazából ezen felesleges aggódni, és tökéletesen megértem azokat is, akik azt mondják, hogy az ő idejük annál sokkal drágább és sokkal értékesebb, mint sem olyan könyvekre pazarolják azt, amelyek nekik nem tetszenek, ezzel elvéve olyan könyvektől az időt és az energiát, amelyeket pedig egyébként élveznének. Abszolút van ebben is ráció, tényleg sokkal több értelme van olyan könyveket olvasni, amelyek tetszenek nekünk, és amelyekkel lehet haladni, mint sem elhúzni egy olyan könyvnek az olvasását, amiről már az elején látjuk, hogy ez nem a miénk lesz. Minden esetre én azt tanácsolom mindenkinek, hogy csinálja úgy, ahogy akarja. Akárhogy is, én most ebben a kérdésben nem szeretnék igazságot tenni, mert tulajdonképpen ennek és annak a tábornak is igaza van. Írjátok meg kommentben, ha gondoljátok, hogy ti melyik táborba tartoztok, és hogy mik a megfontolásaitok-e a félbehagyás, illetve a folytatás mellett. Ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, terjesszétek az igét, vagy iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Thank you.